Az öreg halász és nagyra vágyó felesége. Hol volt, hol nem volt, 7 országon is túl. Volt egy öreg halász. Volt neki egy nagyra vágyó felesége. Egyszer elment az öreg halász a tengerre halászni. Hamarosan fogott egy gyönyörű, szép, nagy pontyot. És csodák csodája, egyszer csak megszólal a ponty. Te szegény halászember, engedj el engem! Úgy megjutalmazlak, hogy nem bánod meg soha életedben. Minden kívánságot teljesül. Hát, az öreg halász a nagy könyörgésre a pontyot visszaengedte a tengerbe. Hazamegy, kérdezi a felesége. No, mit fogtál? Hoztál-e valamit? Fogtam én egy nagyon szép pontyot. Hát, miért nem hoztad haza? Úgy könyörgött szegény, hogy engedjem el. Minden kívánságunkat teljesíti. Hát akkor eredj vissza hozzá, és mondd meg neki, hogy egy nagyon szép házat szeretnék. Mert csak egy kis kunyhóban laktak a tengerpartján. Visszaballagott a halászember a tengerpartjára, odaállt a víz szélére, és hangosan mondta. Hallod-e, te ponty? Az én feleségem azt üzeni, hogy a tengerpartján teremts egy szép kis házat. Kisvártatva felbukkan a ponty, és megszólal. Eredj haza, jó ember, úgy van, amint kívántad. Hát, valóban, ahogy hazaér, gyönyörű szép házuk lett. A felesége ott sürög-forog a konyhában. Egy ideig nagyon boldog volt, de egyszer csak megint azt mondja a felesége. Hallod-e? Eredj vissza ahhoz a pontyhoz, mondd meg neki, hogy a házat meguntam, adjon egy kastélyt, és hogy grófok lehessünk. Ismét elment az ember a tenger szélére. Azt kiáltja. Hallod-e, te ponty? Az a ringy-rongy, az én feleségem, mindig pöröl vélem. Egy kis idő elteltével felbukkan a hal, azt kérdi. Hát, mit akar a te feleséged? Kastélyt akar, meg hogy grófok legyünk. Eredj haza, úgy van, amint kívánta. Hát, ahogy hazaért, látta a gyönyörű szép kastélyt, és a feleségem, mint grófnő, kényeskedett egyik szobából a másikba. Most már csak meg vagy elégedve. A felesége nagyon boldog volt. Másnap reggel, alig, hogy megébrednek, azt mondja az asszony. Hallod-e? Eredj ahhoz a pontyhoz, és mondd meg neki, hogy királyné szeretnék lenni, és palotában lakni. A szegény halászember mit volt neki, mit tenni, ismét elballagott szomorúan a víz szélére. Az kiáltja. Hallod-e, te ponty? Az a ringy-rongy, az én feleségem, mindig pöröl vélem. Eltelik egy kis idő, előjön a hal, és kérdi. Hát, most mit akar a te feleséged? Királyné szeretne lenni, palotában lakni. Eredj haza, úgy van, amint kívánta. Ahogy hazaér a szegény ember, nem győz csodálkozni. A gyönyörű palota, a sok fényes katona majd elvette szemevilágát. Mind vigyázba vágták magukat a szegény halász előtt, amikor elhaladt előttük. Mikor végre bejutott a hosszú lépcsőn, sok szobán keresztül, kérdi a feleségét. No, asszony, meg vagy-e már elégedve a sorsoddal? Meg, feleli az asszony boldogan. Alig, hogy megvírat másnap, azt mondja az asszony. Hallod-e? Eredj vissza ahhoz a pontyhoz, és mondd meg neki, hogy most már császárné szeretnék lenni, és olyan palotát, várakat akarok, amilyen a világon sincs. Hát, csak addig erősködött, hogy vissza kellett mennie a szegény halásznak a víz szélére. Mondja nagy szomorúan. Hallod-e, te ponty? Az a ringy-rongy, az én feleségem, mindig pöröl vélem. Zavaros lett a tengervize, hullámzott, és csak sokára jött elő a ponty, mérgesen. Hát, mit akar a te feleséged? Most meg császárné szeretne lenni, és olyan palotát és várakat, amilyen a világon nincs. Igaz, hogy ezért sem dolgozott, mondja a ponty. Nem is érdemli,
de menj haza, úgy van, ahogy kívánta. Hazament a szegény ember, alig tért magához a nagy ámulattól, olyan fényes paloták, várak és udvari népség volt mindenütt. Azt kérdi a feleségétől: most már csak meg vagy elégedve, mert én többet nem megyek vissza a pontyhoz. Az asszony nagyon boldognak is látszott, de másnapra kelve ismét csak azt mondja az urának: hallod-e? Eredj vissza ahhoz a pontyhoz, és mondd meg neki, hogy én a világ úrnője szeretnék lenni. Azt akarom, hogy mindenki nekem hódoljon, és leboruljanak az emberek a lábam előtt. A birodalmam a világ egyik végétől a másikig érjen. Hiába tiltakozott, szabódott a szegény halász. Csak vissza kellett mennie. Mondja szomorúan: hallod-e, te ponty? Az a ringy-rongy, az én feleségem. Mindig pöröl vélem. Ott kellett állnia nagyon sokáig. A tenger haragos lett, hányta a habot, tajtékzott, és úgy hullámzott, mint még soha. Egy helyen zavaros lett a víz, és nagyon-nagyon sokára felbukkant a hal. Mit akar a te feleséged? A világ úrnője akar lenni, és hogy a világon mindenki a lába elé boruljon. Jól van, mondja a hal. Ha azt hiszi, hogy munkanélkül élhet, és másokon uralkodhatik, hát legyetek ismét halászok. Eredj haza, megtalálod őt a halászkunyhóban. Úgy is lett. Ott találta a szegény halász a kis halászkunyhóját, és benne a feleségét. Ettől kezdve szorgalmas és ügyes asszony lett. Még talán máig is élnek, ha meg nem haltak.